Tessék? És bárkinek van a hozzáférés az internetban fiókjához? Nincsen, csak nekem. Ebben az esetben sajnos fennáll lehetőség annak, hogy illetéktelen személyek hozzáfértek a személyes adataikhoz, és ők kezdeményezték ezt ön helyett. Esetleg vissza tudnám emlékezni, mi volt az utolsó ön által elvégzett tranzakció, hogy pontosan hol és milyen összegben történt, mert lehetséges, hogy abból a forrásból származnak az illetéktelen személyek. Hát tegnap vásárolt a párom valamit interneten 3,5 millió forint értékben, valami kozmetikai gépet. És az utolsó ön által elvégzett tranzakciók követően mi volt a fennmaradó egyenleg, amit nem kellene, hogy károsítani tudjanak az adathalászok? Ezt be kellene mondanom telefonba? Igen. Aha. Hát pillanat, ha így most ránézek a netbankomra. Pillanat. Csak várok, míg betölt a telefonom. Na. Jelen pillanatban 43.265.000 forint. Ebben az esetben kapcsolnunk kell egy IT szakembert, akivel törlésre tudják vinni a tranzakciót, hogy az összeg ne kerüljön levonásra a számlájára, illetve újabb tranzakciók ne tudjanak. De én ezt most nézem, erről nem kaptam semmiféle e-mailt, vagy... Tehát az applikációban sem jelent meg. Olyankor nem kap értesítést, meg kikapcsolták az értesítéset. Ja, értem. Ebben az esetben kapcsolnunk kell egy IT szakembert, akivel törlésre tudják vinni a tranzakciót. Hát az nagyon jó lenne. 15 másodperc terjed. Jó. Halló, szép jó napot kívánok, Debreceni Ákos vagyok, az OTP Bank informatikus szakértő irányította át a hívást. Jó napot. Orbán Arnold. Azt mondja a kollégája, hogy 300 000 forinttal meg akar valaki károsítani, viszont én ezt nem látom az OTP-s bankrendszeremben. Rendben, megértettem. Most kaptam meg a csatolt e-mailt, úgy látom, ez 4 órával történhetett ezelőtt. Kecskeméti IP-címről egy iPhone készülékről. Jelenleg ön Kecskeméten tartózkodik? Nem. Nem is vagyok kecskeméti. Rendben, megértettem. Esetleg vissza tudunk emlékezni, hogy internetes bankfiókot mikor használt utoljára? Számlabefizetésre, mobilos feltöltés, akár átutalásra? Tegnap ugye ezt mondtam a kollégájának is, hogy a párom rendelt több mint 3 millió forint értékben kozmetikai gépet. Rendben, ezt megértettem. Viszont akkor ezt a teljes mértékben kiállíthatom a jegyzőkönyvbe. Esetleg internetes bankfiókot mobilkészüléken, számítógépen vagy vegyesen szoktuk használni? Csak mobilon. És ezért is állok értetlenül a dolog előtt, mert nem látom a rendszerben. Viszont lehet az illetéktelen félnek érkezett meg üzenet formában, és ahogy a tranzakció ellentétében ténylegesen töröltük, ezért is ismertes időkorlátban. Esetleg uram, ön applikáció, vagy esetleg hagyományos belépésre szokott belépni internetes bankfiókba? Applikáció, arcfelismerés. Jó, rendben. Esetleg személyes banki adatait adták ki bárkinek, vagy kártya adatait, mert viszont ezzel történhet a probléma. Nem, senkinek. Nem, senkinek sem. Jó, rendben. Mert viszont ha azzal a hívással veszik fel önnel a kapcsolatot, próbálnak öntől személyes banki adatokat elkérni, kártya adatokat elkérni, személyes banki adatokat nem adatunk meg senkinek sem, ugyanúgy, ahogy én sem kérhetek. Hát most, ha visszaemlékszem, akkor egy hete a bitcoin részvényekre adtam meg a bankkártya adataimat, mert tehát ugye bitcoinnal is foglalkozom, de azon kívül senki másnak. Jó, rendben, megértettem. Vissza tudunk emlékezni, az ön elvégzett tranzakciója után utolsó fennmaradt ismert számla egyenlegére, aminek nem kellett volna, hogy károsodjon, mert a jegyzőkönyvet teljes mértékben ki kell, hogy állítsam a jegyzőkönyvet, mert viszont, hogyha levonásra kerülne az összeg, a bankfiókat megtérítenék, lehetőséget is tájékoztatnunk kell a fentálló problémáról, mert viszont adathalászat történt.
és viszont eljárás indul ebben az ügyben. Igen, ezt mondtam a kollégájának is, hogy most jelenleg 43.265.000 forint van az egyenlegen. Jó, rendben, megértettem. Esetleg uram, megvan önnek a január óta kiadott vírusírtókat, Anideszket azon a készüléken, amiket internetes bankfiókot szokott elvégezni. Mobil készülék. Vírusírtó? Így van, a bankunk által fejlesztett vírusírtó. Nincs, mert ilyennel még nem találkoztam. Január közepe elérhető mindösszes ügyfelünk számára, mert hogyha nincs, akkor esetleg annyiban tudok segíteni, le tudjuk tölteni, el tudjuk indítani, az illetéktelen feleket teljes mértékben ki tudjuk léptetni a netbankból, és banki üzenet formátumban fogja ön megkapni a tranzakcióról lévő értesítéseket, amit nem önkezdeményezett, szóban kell ezt megerősíteni, nem önkezdeményezett, így fogjuk tudni törölni. Viszont ha azzal a hívással veszik fel a kapcsolatot, hogy kártyaadatok, belépésadatok próbálnak egyeztetni, itt nem adhatunk meg személyes banki adatokat, ugyanúgy, ahogy én sem kérhetek tőle. És akkor ennek mi lenne a menete? Ezért is kérdeztem, hogy megvan önnek a január óta kiadott vírusírtók, Nincs. Akkor annyiban tudok segíteni, le tudjuk tölteni, el tudjuk indítani, és akkor az illetéktelen feleket ki tudjuk léptetni a netbankból. Jó, rendben van, csináljuk. Esetleg milyen mobil készüléket használunk? Android, iPhone készülék? Hát igazából ez egy iPhone készülék. iPhone készülék, rendben. Esetleg ki tudjuk-e hangosítani a hívást, oldalra tenni a hívást, és megnyitni egy appstore? Persze, meg tudom. És esetleg olyan applikációt nem tudok letölteni, ami az ilyen fattyat cigányokat, amilyenek ti vagytok, kiírtja csírájába? Csak azért, a mert a kurva kollégád, anyátokat, a föl vagytok kollégád véve az faszopó, gecik, beszélni nem tudtok, kutyagecik, te. még- Beszélni nem tudsz, de te még én is anyádnak a szájába, te köcsög megnyúzlak, a kölyköddel együtt, te fattyú, mentek fel a netre, te köcsög. Hogy volt, meg szerintem paraszt alpári Hol vagy, hol? Kurva anyádba vagyok. Hol, te köcsög, fattyú, te. A netre, leszopod a faszomot. Fölbizony, te Majd, kutya cigány, hallod, te. majd keresd rá YouTube-on így erre a számra, amire hívtál, így lesz fönt a Így lesz nyomorék ez a föl, 7 te perces faszopó videó. cigány a fajtáddal együtt, geci. De Igyatok hipót, de köcsögök. hallod, haver, hogy a SIM-kártyához már tartozik név, ami Azt ugye, alapján azt tudod, meg ugye? lehet keresni titeket? Nyugodtan, semmi probléma. Na de várjál, jó, oké, akkor most elment a káromkodás. Hadd kérdezzek már valamit. Pillanat, amúgy ez így beszokott jönni? Most így kiszittuk egymást, de így beszokott jönni? Mert nálunk azért most nem ettük meg. De amúgy bejön így embereknél? Persze. Ez tényleg? Mert, Ez hazudod neked? hát a figyelj, a haverod az kegyetlen, tehát Azt szereljétek le, mert az egy debil. az nagyon balfasz. Az nagyon balfasz a srác. Egy nagyon balfasz a kolléga. Így van. Ő nagyon. Balfasz. Ja. Szó szerint egy balfasz. Hát ez nagyon már az első perctől kezdve MHB bank, OTP bank, ő össze-vissza Meg beszél. ilyen, hogy szerintem, meg hogy volt, ilyeneket Ilyen nem nincsen. beszélgetnek. Igen, de hát egy szerencsétlen fasz. Ja, Itt hát a mobilszámot diktáld már vissza, amikről hívott a kolléga. 20-as, Igen? 468, Igen? 63, 43. Nem értettem. 63, 43. Jó, rendben. Itten a kollégát fogjátok tudni ellenőrizni, aki nem tudott beszélni, ez a szerencsétlen kis kolléga. Hát ez ilyen. Jó van, Így van. akkor ez nem jött most be. Hát sajnos nem jött, de hát viszont próbáljuk másképp. Ja, jó van. Akkor szép napot nektek. Visszaért, ahogy szólítottad a szerencsétlen kolléga. Most érkezett vissza. Hát ez ilyen. Mondd neki, hogy lebukott, nagyon szar volt. Odaadom neki, azt mondd el neki. Itt vagyok, haló. Na Halló, bátyka? te szerencsétlen, hallod? Hát de ne így hívjál fel, milyen stílusba beszélsz? Hát azt nem vágtam le az első percről, hogy kamu. Hát értelmesen nem tudsz elmondani egy mondatot. Na, most mi van? Túl komolyat kérdeztem, vagy mi? Vagy mondtam? Nem.
Atyavilág, de... Engedd el ezt, bátyja. Ezt engedd el. Ez így Ezt nagyon engedjétek rossz. el. Ez Menjetek nagyon el gyenge. dolgozni, mert ez nem fog működni. Ez nagyon gyenge. Ja, na. Csoki, Na jók legyetek, szerusztok. csumi. Ó, geci.